Sziasztok, én Bodó Gergely vagyok, a Bodó ügyvédirodának vagyok a vezetője, és a Jogszerű Vállalkozás brandnek a megalkotója. Ez pedig a Jogról Jókor videósorozat. Köszönöm, hogy itt vagytok, a mai epizódban a munkaügyekről lesz szó. Átbeszéljük azt, hogy egyáltalán milyen formában lehet létesíteni egy munkaviszonyt, és hogy mik azok a minimum feltételek, amire szükségetek van, illetve hogyha megromlott ez a viszony, akkor hogyan tudtok megválni egymástól. Összesen 4 darab változat van, ahogy lehet valakivel együtt dolgozni. Azért használom ezt a szót, mert ebből az első 2 az nem igazán munkaviszony jellegű. Ugye a legelső az, hogy egyszerűen beszámláz. Ez egy megbízási szerződés, ebből a szempontból ez nem ide tartozik. Volt már a szerződésekről egy videóm, azt nézzétek meg itt a leírásban, de egyébként ott nyilván egy megbízási szerződésben tudjuk megvédeni magunkat. Ugye ők a félig-meddig színlelt típusú alvállalkozók, tehát ezek a régi katás típusú munkavállalók. Őket nem tudjuk munkaviszony keretében megfogni. A második az egyszerűsített foglalkoztatott, vagy régen alkalmi munkavállaló, kiskönyves, így szokták még őket nevezni. Ugye ők azok, akik ilyen napi bejelentéssel vannak. Rájuk van egy olyan gyakorlat, hogy kötünk rájuk tulajdonképpen, vagy kötünk velük kvázi egy munkaszerződést, amiben rögzítjük azt, hogy mi őket napi bejelentéssel, egyszerűsített foglalkoztatással kívánjuk majd foglalkoztatni, és ennek mik a keretei. Ezért mondom, hogy ez egy ilyen hibrid jogviszony, de mégsem igazából nem tartozik a munkatörvénykönyve alá, tehát nem kell erre odafigyelnünk, de hogyha már ilyen foglalkoztatásra adjuk a fejünket, akkor célszerű valamilyen keretszerződést erre kötni. A másik 2 az egy határozott vagy határozatlan idejű munkaviszony. Ahogy ezt mindig azt szokott fölmerülni, hogy na most akkor melyiket válasszam. Határozott vagy határozatlan idejű munkaviszonyt létesítsek, de azt szoktam mondani, hogy azt kell eldönteni, hogy kinek nagyobb a kockázata. Hogyha én attól tartok, hogy engem otthagynak egy fél év után, mert ő egy nagyon tapasztalt kolléga, akkor határozott idejű munkaszerződést kössek, hiszen azt nem lehet rendes felmondással felmondani a határozott idő lejártáig. Hogyha attól tartok, hogy én szeretném elküldeni inkább néhány hónap múlva, mert félek tőle, ezen a pozíción többször volt már olyan, hogy nem vált be a munkavállaló, ebben az esetben kössek egy határozatlan idejű munkaszerződést, mert ilyenkor a 30 napos felmondási idővel bármikor el tudom küldeni. Milyen dokumentumokkal kell, hogy rendelkezzek egy munkaszerződés aláírásakor? Hát nyilvánvalóan kell, hogy rendelkezzek egy munkaszerződéssel, ez a legegyszerűbb, legalapabb, de kell, hogy legyen egy munkaköri leírásom, és kell, hogy legyen egy munkaügyi tájékoztatóm. Ezekből az a szerencse, hogy nagyobb cégeknél, a HRS-nél van egy minta, de kisvállalati szinten is a legtöbbet elég egyszer elkészíteni, betenni a fiókba, vagy lementeni a számítógépre, és tulajdonképpen nagyon-nagyon sokáig használhatom. A munkaszerződésnek a tartalma az már egy egyszerű internetes mintából is ki fog derülni, és a fő pontok megvannak, nyilvánvalóan tartalmazza, mint minden szerződés, a felek adatait. Tartalmazza a alapbérét a munkavállalónak, illetve tartalmazza a munkakörét. Ez tartalmazhatja egyébként a tájékoztató is, illetve tartalmazhatja a munkaköri leírás is, de én azért javaslom ezeket a pontokat, amiket most elmondok, nem minden feltétlenül jogszabályi előírás, csak szerintem nagyon logikus, hogy mondjuk a munkavállalónak a munkaköre, vagy a próbaidőnek a tartama, vagy a munkaviszonynak a tartama legyen, a munkaszerződésben legyen, mert ne tegyük kijebb, ne tegyük bele a tájékoztatóba, hiszen ha egy valamit elolvas a munkavállaló, az a munkaszerződése lesz. És egyébként az a gyakorlat, hogy még azt sem igazán olvassa el. Hogyha odaadunk neki 30 oldalnyi papírt, az szinte biztos, hogy nem fogja végigolvasni.
Szóval, hogy legyen benne a munkaviszonyidőtartama, hány órára kell mennie dolgozni, mikor végez, egyébként határozott vagy határozatlan időre kötöttem ezt a munkaszerződést, és hogyha határozott, akkor azt mettől meddig, van-e próbaidő kikötve, hova kell járnia dolgozni, ki a közvetlen főnöke. Tulajdonképpen ezek azok az alapkikötések, amit igényel egy munkavállaló, és ezeket én minden esetben beletenném a munkaszerződésbe. Ami még a munkaszerződésnek része szokott lenni, amennyiben van ilyen, és én javaslom, hogy mikrovállalkozóként legyen ilyened a munkavállalóiddal, az a versenytilalmi megállapodás. Ez tulajdonképpen arról szól, hogy amennyiben megszűnik a munkaviszony, tehát valamilyen okból ti elváltok, akkor ő egy bizonyos ideig, 1-2 évig nem mehet versenytársadhoz. Az a jó ebben, hogy te mondod meg, hogy ki a versenytársad, hogy hol dolgozik a versenytársad, illetve hogy mennyi ez az 1-2 év. Tulajdonképpen mindent te határozhatsz meg ebben, csak előre meg ki kell kötni, illetve hogy nagyon fontos, hogy ennek van egy ellenértéke, ennek van egy díjazása, ami a munkabérnek az 1/3 minimum. Tehát amennyiben ő garantált bérminimumon van, akkor a garantált bérminimumnak az 1/3 mindenképpen meg kell, hogy még kapja a garantált bérminimum fölül, mint versenytilalmi megállapodásnak az ellenértéke. És ebben az esetben például egy ügyvédi irodában mondhatom azt, hogy a kolléga, aki elment, ő nem mehet velem konkuráló ügyvédi irodába máshova a következő 2 évben. Szerintem ez védi a vállalkozónak az érdekeit. A második dokumentum a munkaköri leírás. Ez leírja, mint a nevében is benne van, leírja, hogy mi lesz a feladata magának a munkavállalónak. Ez, míg a munkaszerződés általános, ez majdnem teljesen egyedi minden munkavállalóra. Nekem vezetőként le kell ülnöm, mielőtt első munkanapján megérkezik az a munkavállaló, és végig kell gondolnom azt, hogy ő mit fog csinálni. Rajzolnom kell egy folyamatot, és ezt a folyamatot kell, hogy én a munkaköri leírásba beletegyem. És ebben a folyamatban benne lesz az, hogy ő neki hétfőtől péntekig miket kell teljesíteni. Ezt fogom tudni tőle számon kérni. Nagyon sok vállalkozásnál nincsen munkaköri leírás, azon túl, hogy ez kötelező lenne, azon túl szerintem ez nekik is rossz, hiszen nem tudja számon kérni a munkavállalóját, nem tudja azt mondani neki, hogy én leírtam a munkaköri leírásodba, hogy hétfőtől péntekig 100 palack ásványvizet pakolj át A-ból B-be. Hogyha én ezt így nem adtam ki neki, akkor nem tudom ezt tőle számon kérni, és ennek a helye a munkaköri leírás. A harmadik dokumentum az a munkaügyi tájékoztató. Tulajdonképpen ezzel az a célja a törvénynek, hogy minden, ami kimaradt az előző 2 dokumentumból, de fontosnak tartja, hogy mégiscsak tudjon róla a munkavállaló munkába lépéskor, vagy azt követően nagyon rövid határidőn belül, akkor ezt egy tájékoztatóba tegyük ki. Aminek ebben szerepelnie kell, mint például a munkáltatói jogkör gyakorlója, vagy a szabadságnak a számítási módja, vagy hogy felmondás esetén milyen szabályok vonatkoznak rá, ezek nagyon nagyívű jogszabályi hivatkozások, és én nekem az a tapasztalatom egyébként, hogy ezt a tájékoztatót a legtöbb esetben nem olvassa el a munkavállaló, viszont otthon elteszi a fiókba, és amikor elkezd azon gondolkodni, hogy neki jól számolták ki vajon a szabadságát, akkor ha eszébe jut és előveszi, akkor meg tudja nézni azt, hogy hogyan kell kiszámolni a szabadságot, és ebből rá tud jönni, hogy neki jól számolták-e ki, jól adták-e ki a szabadságát, vagy pedig rosszul. Ha ezek megvannak, akkor már elindítottunk jól egy munkaviszonyt. Általában a munkaviszonynak a tartama alatt nem nagyon szokott igazán probléma lenni, nem fordulunk ügyvédhez. Amivel ügyvédhez szoktunk még fordulni, az az, hogy szeretnénk megszüntetni egy munkaviszonyt. Munkaviszonyt megszüntetni 3 módon tudunk, vagy közös megegyezéssel, vagy felmondással, vagy azonnali hatályú felmondással. A 3 közül nyilvánvalóan mindenkinek a legszerencsésebb a közös megegyezés. Megállapodunk mindenben, békében elválunk.
A másik véglet az azonnali hatályú felmondás. Tudni kell, hogy ez nagyon-nagyon szűk körben lehetséges. Amit a legtöbb vállalkozó úgy használ, hogy kirúgom, elvileg az lenne az azonnali hatályú felmondás, de nem használhatjuk ezt. A legtöbb vállalkozó úgy használja ezt, hogy kirúgom. Fontos tudni, hogy kirúgni, tehát azonnali hatállyal felmondani valakinek csak nagyon-nagyon sarkos esetekben lehet. Például, hogyha részegen megy dolgozni, vagy például, ha meglop bennünket. Hogyha ilyenek nincsenek, csak egyszerűen idegesít bennünket, az, hogy idegesít, az nem azonnali hatályú felmondási ok. Az, hogy sokat beszél, sokat kávézik, vagy nem szeretnek a munkatársai vele dolgozni, az nem azonnali hatályú felmondási ok. Nagyon-nagyon ritka az, amikor valóban van egy ilyen okunk. Ebből adódóan tulajdonképpen a legtöbb esetben, amikor nincs közös megegyezés és nincs azonnali hatályú felmondási ok, akkor a kettő közötti felmondást fogom használni. Fontos tudni a felmondásról, hogy először is felmondási idő jár erre az időszakra. Tehát van egy 30 napos időszakunk, ameddig nekünk még státuszban kell tartani, ettől nem azonnali hatályú. Amennyiben nagyon sokáig volt nekünk dolgozunk, több éven vagy több évtizeden keresztül, akkor jár neki még végkielégítés is, illetve fontos, hogy munkáltatóként nekem indokolnom kell a felmondást. Ez egy relatíve újdonság, korábban a rendes felmondásnak hívta az előző jogszabály 2012 előtt, és akkor nem kellett indokolnom, tehát akkor az volt a szabály, hogy tulajdonképpen bárkit el tudok küldeni felmondással, rendes felmondással, azonnali hatályú felmondással, meg csak akkor, hogyha ez indokolt, például részegen jön dolgozni. Ez egy picit változott, most már meg kell indokolnom a rendes felmondást is, viszont ezek az indokok azért nem kell, hogy nagyon erősek legyenek, tehát nincs arról szó, hogy neki részegen kell jönnie dolgozni, arról van szó, hogy mi azt látjuk, hogy ő ebben a munkakörben nem tud kiteljesedni, és ezért felmondunk neki. Ezek a felmondási szabályok, hogyha jól vannak rögzítve a munkaviszony létesítésekor, tehát amikor fölvettük a munkavállalót, és ezt jól kommunikáljuk vele, akkor alapvetően egy munkaviszonynál mindenkinek az a célja, hogy ez egy nagyon hosszú, akár életre szóló jogviszony legyen. A generáció kérdése, de az 50-60 éves korosztálynál ez valóban életre szól, a 20-30-as korosztálynál is néhány évtizedre is szólhat egy ilyen munkaviszony, és ezért fontos az, hogy jól meg tudjuk indítani, és jó okiratokkal, jó szerződéssel, jó munkaköri leírással, jó tájékoztatóval indítsuk el az akár évtizedekig tartó hosszú távú együttműködésünket. Köszönöm, hogy meghallgattátok ezt a videómat. Hogyha bármilyen kérdésetek van, akkor írjatok nyugodtan akármelyik social platformon, vagy keressétek fel a weboldalamat.